Sziasztok! Balázs vagyok a Gersony Energia Kft-től. Itt vagyunk Esztergomban, ahol nemrég egy 170 kW-os napelemes rendszert létesítettünk. A projekt különlegessége, hogy visszatáplálásmentesítéssel van ellátva, illetve a napelemek kelet-nyugati tartószerkezettel lettek elhelyezve. Így a lehető legjobb energiahozamot biztosítjuk a nap minden szakában. A rendszertervezésétől a kivitelezésig minden munkafázist mi végeztünk, beleértve a villamos kivitelezést, a méréseket és a beüzemelést is. Célunk, hogy ügyfeleink hosszú távon megbízható, karbantartható és biztonságos napelemes rendszereket használhassanak. Ha te is szeretnéd csökkenteni az energiaköltségeidet és tenni a környezetért, keresd minket bizalommal!